ott stoppon vannak a csalók, minek kapnak, amit akarnak, meg a piramira belül, csak akkor mondják, ők a Martika, nem a formát, viszki pizzát, nem a szódát, nem a formát, a megtudja jó rád. Uraink, az a megtudja jó munkon élet, de nem vagyunk, egyen a formát, de nem vagyunk, tudjuk, értettek, megküldök a rossz vér, munkon élet, de nem vagyunk, nem a formát, hozagolunk, hozzunk a érvény, kezdetlenért, megint küldött a rossz vér, a Budapest közösség gondolál, de görnyeltet, bőrül a hámér, törik a lesz, ezt karriár nálunk így megyek, nyakában a látott tisztelet, az megvan VIP-ül, én külön elgond, vagy jönnek én a sáiga, vagy elmond sok felévre, meg lábosunk a fenn, nem trónon, tetszik, ahogyan a virónon, és a jön bocsi, vésesen, a nézésedem, aki kiészelem, beszélnek, mint számolom a kell, hogy nyugodtan menni, a tömegértébe, meg partiba megyünk, nekünk megvan mindenhol a helyünk, yeah, forró a vérem, is sem értem jó, kérem jó, értelem kell minden szót, kérem szó. Tonika, egy elrontod! De így jó! De én nem látom magam, maradok! Nagyon jó a kamera! Nagyon jó a kamera! Már hagyjátok a négy. Vége, srácok, vége!